Robi, Robi, gyere, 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 ez a szoki, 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 gyere, gyere, szoki, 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 gyere, gyere, szoki. Üdvözlet honfitársaim! Én vagyok a valódi Orbán Viktor for real. Ez itt a Szoki Stream, ahol itt dolgokat csinálunk, meg lövöldözünk, meg szeretjük egymást. Mindjárt indul! Gyere! Képzeljétek, srácok, képzeljétek. Rolánc azt mondta, hogy mi lesz a beköszönés, és megmondtam neki, hogy hát ez mindig spontán. Úgyhogy azt akarta, hogy legyen valami beköszönés. Úgyhogy megkövezés, Átvertél. meg ilyeneket, megkövezés, meg ilyen mehet, ugye? Átvertél. Mert Igen, most mivel? így lett megbeszélve a beköszönés. Úgyhogy te azt akartad, hogy spontán legyen, és ez minden csak nem De te spontán volt. De te nem tudtad, hogy ez lesz, tehát ez igazából spontán volt. ha De úgy nem volt nézed. spontán igazából. Miért? Úgyhogy te mentél saját magad ellen. Dehogy mentem saját Dehogy magam ellen, nem. csak próbálod bontani az Átbasztad saját írhádat, magadat. mivel sunyi Nem próbáltál sunyiztam, lenni. hanem te elbasztad. Na mindegy. Nem basztam, mert mivel nem kell számítottál rá, hogy ez foglalkozni lesz a beköszönés. vele. De tudtam. Úgyhogy ilyen, honnan? Honnan? Most mivel bizonyított, hogy nem tudtam? Mivel bizonyítod azt, hogy ezt tudtam? Hogy Na, ez nem random volt. sakmat. Bizonyos, hogy nem spontán volt. Hát úgy, hogy erről beszéltünk előtte. Te tetted a vádat, így neked kell bizonyítanod. Te vádoltál engem. Azzal, hogy én ezt megkérdeztem. Mivel bizonyított, hogy megkérdeztem? Lekérem a Discordtól a beszélgetésünket. Úgyis a Tencent 30% a Discord tulajdon, az meg mindent megkémlel. Na jó van, Mármint akkor nem Tencent, kurva jó cég. Imádom őket. itt van a két gyönyör, a két szex. Jó, egy kicsit lejjebb rakom a kamerámat. Megérkeztünk ma is, gyerekek. Tegnapi stream után újult erővel, mert ott azért már az erő Azt mondja, Az- újult erővel, de aranyos, Istenem. most ilyen kedvedbe vagy? Ilyen beszólogatós kedvedbe vagy? De most direkt Nem, csak felbaszol azt engem? Vagy mondtam, mi hogy van aranyos. veled? Azt mondtam, De mi hogy van aranyos veled? vagy. Most direkt baszakodsz velem. Azt mondtam, hogy aranyos vagy. De úgy mondtad, hogy... Szia, Tibi atya! Elég is volt már a stream. Holnap teli, akkor Ciao. csőcs. Nem. Nem. Mi nem? Vicceltem. Elindítottam a stream endinget. Ha! Szia Tibi atya, veszekedünk éppen. Ez amúgy tényleg Ez családias ilyen, stream, mert itt mindig veszekszünk. Családias, mert azt hallják, amit otthon az emberek. Igazából ez Igen. otthonos. Igen. Hallom. Nem fog meglepetés érni. Semmi. Mindig csak a ugyanaz van. szokásos. Utáljuk egymást, meg akarjuk ölni egymást, de iszonyat módon szeretjük egymás testét. És emiatt nem tudjuk otthagyni a Hogy vagy, másikat. Tibi atya, fogtál valami faszaságot? Mostanában? Vagy lövöldöztél, vagy mi jó van veled? Wow, 17-20-kor keltem. Wow, hát akkor a szoki-szoki streamre kelt. Már az órád ránk Nem, kaptam. szoki-szoki streamre kelt és szoki-szoki időpontban, mert ugye ez mindig megtörténik. Mindig. Csak a szoki. De mit csináltál este, pecáztál? Remélem. Remélem ment a Russian Fishing. De délben feküdtem. Jézusom, bazd meg. De neked ilyen baszógép sleep schedule-od van, mi? Fogtál egy nagy harcsát? Vagy valami ilyesmit szoktak, nem? Ez egy hal. Ez egy hal volt, amit Fú, múltkor mondtam. valamilyen iszonyat crazy halra vadászott.
Becáztam, vagy 18 órát. Oh, man. A csávóm a halakat grindolja. Respect. Mit tudok erre mondani? 18 óráig nem tudom, hogy tudnék-e bármit csinálni. Szerintem nem. Hogy 18 óráig konkrétan szerintem. Még csak 1850 órán van benne, hát akkor még egy kicsit abba farmolni kéne. Hát akkor mióta játszol vele? 2 hónapja? 2 hónapja, amúgy ja, tényleg. Aj. Na gyerekek, remélem mindenki felhúzta a rettegős nadrágját mára. Spanoknak átlag 5000 óra. Tényleg melyik játékban van a legtöbb órád? Nekem Ezt még gyorsan megkérdezem utána. Azt tudom. Vagy amúgy lehet, hogy LOL-ba. A LOL-t azt nem tudom, hol lehet megnézni. How many hours I wasted on LOL? How many? Fiven meg LOL. Mi? Ezt most nem értem. How many hours did I waste on LOL? Eune? És mi a nevem LOL-on? Ja, Frosty 70. Szoki. Itt nem tudok kis meg nagybetűt írni. Hát nem számít. Hát, de biztos, hogy számít. De mi a fasz? Miért nem enged kis meg nagybetűt írni? Ez mekkora egy szar? Wasted on LOL. Mi a nevem LOL-ba? De neked enged kis meg nagybetűt írni ez az oldal? Nem. Hát de nekem így ki se adja a nevem. Ja, de engedi, csak nem írja, nem jelöli. Tehát számít. Számít? Aha. Biztos vagy benne? Igen. Nekem nem találja. Jó, leszarom. Nem tudtam megnézni. Sajnos. Na mindenki retteg ma? Rettegő stream lesz ez. Mindenki Mint ahogy készen a címből leesik, ez egy... Ma elkezdjük a tradíciót, és Tibi, atya, te itt vagy a kezdésre. A tradíció, ahol elindult. Ahol megalakult a kultusz. A félelem rettegés házába beléptél. És itt mindenki nagyon fog félni. Ez fog történni. Úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy meg is kezdhetjük. Az első gémmel, amit hoztunk. Ez egy kis, rövid, ilyen fél óra, 20 perces kis indie horror, hát még akár indinek is alig nevezhető horror game lesz, aminek a neve, kérem szépen, Szabi? Mimic Search. Mimic Search. Igen. Mimic Search. Jó. Úgyhogy ezt fel is bútolom. Még el sem indítottam, úgyhogy lehet geci hangos lesz. És mekkora, de adnám egy ilyen írtózat hangos jumpscare-rel indul. Nem, már lejjebb vettem, hogy nehogy. Úristen, 4K-ba! Jézusom! Mondtam, hogy ez ilyen realisztik-szerű. 4K-ba van. Mit mondtál? Fotorealisztik. Fotorealisztikus lesz. Fotorealisztikus horror. Meg is osztom azt veletek, DC, hogy igen. lássátok. Meg velem a DC-t. Előbb a pontosabb. Előbb a néző, igen. Tehát, tudom. hogy értem, hogy nagyon te vagy a középpontban. Oszd meg velem is, létszik. Csak szépen Jól kértem. van. Mimic Search, itt van, megosztottam veled is, veletek is, mindenki látja. Ugye? Bizony. Jó. Optionsbe bementünk 4K, tehát miért nincsen 8K? Itt ez egy kérdésem maradt hátra. Sensitivity-t már előre leveszem. Miért nem 16? Mi? Akkor miért nem 16? Bodycam menjen. Tudom, az mit jelent. Erre kíváncsi leszek. Play gondolom, nem? Hát ha beállítottad az optionokat, akkor nyomják. Meg kicsit lejjebb húzom a redőnyöm, hogy kózibb legyen. Nekem is várja, nekem is meg valamit beállítok. Valamivel lejjebb húzom, hogy még látszódjak azért, de meg legyen a paraflash. Nem tudom, majd milyen lesz, jó? Majd mindjárt visszanézem stream, hogy mennyire vagyok látszódós. Ahhoz képest, amúgy, ahogy nézem most a Twitch-et, sokkal sötétebb van a szobámban, mint amennyire világos vagyok. Tehát, hogy most azt nézem, hogy így fúj jól látni a szobámban, de amúgy legit sötét van. Nem azt mondom, hogy semmit nem látok, de elég sötét van. Milyen az, hogyha tökre lehúzom a redőnyt? Elméletileg minden fasza. Most jelenleg, amit nektek látnotok kéne, az a nagy büdös semmi. Most pitch black, csak a monitoron filmre nálam miért látszik. van még mindig ilyen világos? Nincs is a szobában ilyen világos, ami a kamerámon.
Ez mekkora kamu? Ugyanezt mondom, nézd meg, én nekem a szobám most korom sötét van. Hát de neked sötétnek is látszódik. Nézd meg az enyémet, olyan, mint hogyha... Feljebb húzom a redőnyt. Így jó a kamerád. De ez mi a Így is faszom? sötét van. Tudom, nálam legit sötét van, az olyan világos a kamera, de tudod mit? Az amúgy nem baj. De nem, mert legyen Legalább látszunk. kicsit legalább lejjebb látszunk. hozom. Kicsit, várj, mindjárt. Ez egy optical illusion. Na most lesz jó a tiéd. Jó, hát ez így fasza lesz. Kicsit Meg azt szerintem az ajtód nyitva van, a nagy ajtód. Azt becsukom. Jó. Az fixelt sok fényt. Láttátok milyen szép ő? Szép volt ő. Jaj. Szóval, Tibi, te mit mondtad? Te melyik gameben van a legtöbb órád? Na. Sötétke. Jó, Vagy jó, ez így ebbe a fasza. halasba? Ez vibe. Russian Fishingbe? Na gyerekek! Mimic Search. Hangerőt. Biztonság kedvére max inkább feljebb veszem, mert... Mondom a top 4-et. Na, kíváncsi leszek. Várj, ezt még megvárom. Várjál, megtippelem gyorsan Erre becsukott kíváncsi szemmel. Csé? Vagy nem, Russian... Nem, melyik lesz? Várj, legyen inkább Csé, Russian Fishing. Ennyit tudok. Ennyit fixel tudok utána, mit mondjak, amit lehet... Warzone esetleg, maybe. Meg Russian Fishing 3. Legyen ez. Legyen ez. Ez a bet. Kíváncsi vagyok, hogy mi. Rory, neked mi a tipped? Nekem nincs tippem. Én egy tipptelen ember nekem vagyok. valamiért ilyen Warzone-os arcnak tűnsz, Tibi atya. No offense, meg semmi. Csak nem tudom. Ezt el tudom képzelni róla. Tehát ha azt Tudod, így leírná, hogy X-Defiant-ben van 4000 órája. Na, akkor az bebaszna. Szerintem nincs 4000 óra, mióta kijött. Fivem. PUBG, LOL. Ja, Fifem, azt hittem, ez egy játék, Russian azt hittem Fishing. elírtál valamit. Milyen játék az a Fivem? 2400 óra, PUBG, LOL, 2100, Russian Fishing, 1008. Milyen elóba vagy LOL-ba? GTA 5 RP. Ja, most már így sokkal logikusabb. Most már ez így sokkal logikusabb. Nem rankedezel? Büszke vagyok rád. Vagy úgy érzem, mintha erről már beszéltünk. 2110 óra és nem rankedezel? Wow, that's respect. Már nem is, igen, emlékszem, beszéltünk egyszer erről beszéltünk egyik streamen. erről. Igen. De Talán jól teszed. legelső streamek között valamelyik, szerintem az első 5 streamben volt az, amikor erről beszélgettünk. Wow. De durva. Jól teszed. Büszke vagyok rád. Fivem. GTA 5 na a GTA 5 roleplay az még mindig kimaradt. 100 valódi napot RP-ben. Véder, szép estét kívánunk. Szia, Véder. Hát a Pont. Tibi atya nem szarozik, ő konkrétan ilyen hardcore-ba tolja. Pont megérkeztél a horror kezdésre igazából. Itt addig megbeszéltük, hogy mindenki... Ez itt ismét a Simó hiány csillapító. Kérdeztetek, válaszolok. Ez be van magolva, mint a házi feladat. Láttad, milyen jó volt az a... Azt Nagyon fasza volt. Mi a faszom van a kamerám? Esküszöm, én nem tudom, mi van a kamerámon, nézd már meg. Olyan pixeles, ki lehet venni a pixeleket. Nem tudom, lehet a Video Ninja Connect issue. Ráfrissítsek, vagy szarjunk le? És menjünk játszani. Na, chat, ráfrissítsem, vagy... Vagy inkább nyomjuk a gémet, és jó ez a kamera minőség. Nem sok idő. Game? Jó, hát akkor Egyetértek. Content az, ami számít. Most én vagyok az. Let's roll. Mimic Search. Amúgy ez egy legit parajáték lesz. Kíváncsi vagyok, hogy bírja a Husim. Legalábbis elvileg. Egy legit parajáték. Hello! Na várjál, olvasom. Aj, ne már! Jó vagy? Olvassad. Hello. A few hours ago we received Kicsit an gyorsabban, anonymous kicsit call gyorsabban. A few hours ago we received an anonymous... De nem jó, mert így anonymous így call már from nincs someone benne. reporting an abandoned Nem car jó, with a lot of blood. áll meg! Megáll. Én Úgy megálltam. gyorsan, hogy legyen benne valami akcentus, hogy vicces Hello. legyen. A few hours ago, we received an anonymous call from someone reporting an abandoned car with a lot of blood next to it. You know what that means. Investigate the crime scene. After that, drive around the area, use your map, talk to people, and ask if they've seen anything weird.
If you encounter a mimic, neutralize it with your firearm. Don't get cornered. Mimics are highly trained predators. Good luck. Kind regards, Nathan. Tehát igazából ez azt mondja, hogy tudsz vezetni, itt vannak a kecók. Magyarázd el, mi volt a izébe? Hát, hogy itt Szövegbe. vannak a kecók, az a feladat, hogy menj körbe, és deríts ki, hogy ki az a mimik. A mimik az ilyen impostor, vagy valaki, aki embernek adja ki magát, emberként néz ki, emberként viselkedik, de igazából egy nagy csúfkonos szörny. Ez a lényeg, és ez egy ilyen félig meddig open world, tehát vannak ezek a helyek, te döntöd el, hogy melyik helyre mész, te döntöd el, hogy hova mész, és az a lényeg, hogy a térképet segítségével eldöntöd, hogy hova mész, és ott beszélgetned kell az emberekkel, vagy a mimikkel, és neked el kell döntened, hogy ki a mimik, és ki az ember. Azt hiszem egy mimik van, ha jól láttam, megy vissza? Egy mimiket A írt. e-mailhez. Egy mimik. Mimics. Ja nem? If you encounter a mimic. Tehát lehet, hogy több lesz, lehet, hogy egy lesz, de az a lényeg, hogy neked ki kell szűrnöd azt, hogy ki a mimik. Jó. Ez a feladat, és el kell menned a kecóhoz. Let's go. Hopp, én vezetek! Ez Game meg of a the TLDR, Year! tessék, TLDR megkaptad. Mimiket keresünk. Game of the Year! Chat, gyerekek! De ugye a játék maga 30 perc kb. I should investigate the crime scene. Ezt is megnézem? Deréktől lefelé fekete? Igen? És ki tudok szállni? Gyors vagy? Chat. Flashlight! Onyád! Itt automatikusan kiszállt, vagy itt te Nem, szálltál ki? kiszálltam. Picit adok egy Wow. kis szenzit. Meg hangot, egy kis hangot. Ah. Jó, azért... Ja, nem okéztam le. Tibi atya amúgy proof. Remélem elmondtál 18. No joke paragémam. Elméletileg paragém. Hát elvileg az, majd meglátjuk. Na beszéljünk Én az öreggel. egy-két képet láttam belőle, és ez kinda creepy. Na, Szabi, So, what have you got here? de ez te vagy? Mi nekünk ilyen hangunk van? Milyen hangunk legyen, chat? Milyen hangunk legyen? Legyen Milyen hangot texasi, szeret? könyörgöm, valami texasi akcentus. Texasi legyen? Igen. Mehet a texasi chat? Mehet, Mit ugye, gondoltad? hogy jó a texasi chat. Léci. Bármilyen akcentus megpróbálhatok, ha szeretnétek. Ott elment egy autó, dudált. Hoppá, texasi jó lesz. So, what have we got here? Ezt legyél te. Nem. An abandoned car, a lake of blood, nobody. Tehát bárja fordítok, egy elhagyatott autót találtak, egy vértócsát, és nincs test. És nincs, amúgy inkább csak fordítok. És nincsen értéktárgy, ami hiányzik. So probably a mimic doing its work. Persze. Szóval valószínűleg a mimik csinálta? Igen, úgy gondolom, ez egyértelmű. Az autó füstölt, amikor ide értem. Úgy gondolom, hogy az áldozat erre az útra vezetett, meg kellett állni, amivel a motorral volt valami gáz. Az áldozat hívott ilyen autómentőt, miközben a mimik az a bokorban bujkált. Jumpscare lesz benne? Elvileg. Nem. Nem tudjuk. Ez egyébként ez nem para. Nem kell félni. Semmi ijesztő nincs ebben a játékban, esküszöm. A mimik valószínűleg a nagyok közül való volt, hatalmas lábnyom volt az autó előtt. Nem volt esélye a hölgynek. Hány éves az áldozat? De ezt... Hány éves az áldozat? Igen! 37 éves a személyigazolvány. Nem lesz, Tibi atya! Nem. Semmi ijesztés. Ezen a helyen híres az, hogy vannak ilyen mimikek. Azt a kurva texasi mimik kereső! Jézusom! Nem, egyáltalán nem. És olyan jó, hogy milyen nyugodtan válaszol a rendőr. De úgy tűnik, hogy a területük egyre inkább nő. Szia, Csenge! Szia, Csenge! A baszó! Fix, hogy ez a köcsög valahol itt van az erdőben, és sem észti Itt a őt. Mugli csaj, szia! Egy varástalan lény. Ez annyira jó. Úristen. Itt a Mugli csaj, szia! Téged azért küldtek, hogy elintézd? Na én veled nem játszom. Igen, engem azért küldtek, hogy ezt elintézzem itt.
Az a feladatom, hogy megtaláljam és semlegesítsem. Körbevezetek a környéken, hát, hogyha valaki látott valami gyanúsat. Ezt kurva élet. Úgy tűnik, mint egy terv. Van egy térkép a laptopodon, ugye? Igen, van egy térképem. Jól hangzik. Ha úgy döntesz, akkor nézd meg nyugodtan a bűntény helyszínét, hogyha bármit kifelejtettem volna. Megteszem. Találkozunk az őrsön. Már hogy vigyázz magadra. Maradj, vigyázz, valami. Maradj biztonságban, azt akartam. Egyébként rájöttem, hogy mi texasi rendőrök vagyunk. Mert egyébként rendőrautónk van, én ezt nem tudtam. És azért dudáltak Ne szállj bele, nézzük meg De a azért dudáltak, crime mert scene. ide álltam az út közepére. Ja, hogy ez bele volt az engine-be, de jó. Úgyhogy félreálltam, sorry. Ja, Látod, meg írt így? is a text, hogy le kell lassítani. Én meg Ci. Ez a kamera. Tessék? Te Múli, ő meg, igen. Ja. Itt egy cigicsik. Gyerekek, ez mi lehet? Szívott cigit. Még meleg! A cigaretta még meleg. Úgy tűnik, hogy ez volt az áldozat utolsója. Az áldozat táskája. Nem loptak ki semmit. Azt a kurva. Sok vér. Egy darab hús se. Sok vér! Azt a kurva, milyen rendőr? Az áldozat autója. Mi? Várjál, nem tudtam elolvasni. Nem, mert nem tudok újra nyomni rá. Nem tudom, ez az áldozat autója igazából. És ennyi? Hát nézzük még körbe, menjünk egy kicsit az erdő szélére, hát ha... Mit akarsz te az erdő szélébe menni? Hülye vagy öngyilkos akarsz lenni? Vagy mi a bajod? Hát elvileg, hát hogyha misszelt valamit a csávom. A környéket csak nézzük körbe. Hát mi a... Földet, meg ilyeneket. Az ennyire nem kell bemenni. De? Én nem tudom, azt mondtad, menjek be az erdőbe. Hát így a környékét, az autó környékét az erdőbe, hát ha van valami. Be lehet menni az erdőbe, de jó, hát én is ezt mondom. Ha itt lesz valami, átbaszom a monitor, csak mondom, de nem én mondtam, hogy jöjjünk be, Szabi mondta. Hát a texasi vérem felfort. Miért akarunk mi az erdőbe bemenni? Hát nincs itt Azért, mert semmi. mondta, hogy volt valami lábnyom is, amit talált, de a lábnyom nem látszik sehol. Itt csak mondom, hogy az autó környékén nézzünk meg körbe. Hogy itt mi van, kicsit a füvön. Amúgy az autó oldalára rá van írva, hogy milyen sheriff department, nem? State Trooper. State Trooper, és a miénkre nincs ráírva. Majd megnézzük visszafele. Nézzük meg az elhagyatott erdőt. Szabi, ez egy tipik horror karakter, aki mindig meghal. Látod? Itt Ott van a van. lábnyom, mondtam én, hogy itt lesz. Baszki Itt van. van. Egy hatalmas lábnyom, valószínűleg a mimiké. Hát elképesztően igaz. Mi van az autónkon amúgy? Milyen sheriff? Highway Patrol. Highway Patrol. Majd, uncsi Istenem. Na jó, nem megyünk, megyünk közúti tovább, jó? ellenőr. Jó? Vagy valamilyen. Az nagy, az tovább. enyém nagyobb. Hát jó, de Tibi, hogyha te egy igazi gigacsed vagy. Tibi atya, mimik? Gyerekek, Mimik hogyha valami Tibi. megjelenik, akkor én tényleg befosok. Nyilván. Ezek mik itt jobbra? Ezek Kerítés. kerítés csak. Hopp, beállunk a izére, benzinkútra. Nehogy azt így mindjárt kifogy a benya. Most térképen látszik, hogy hol vagyunk, ha megnyitod? Hát előbb körbenézünk, most megkicáltam. Hasonlít egy benzinkútra. Na, itt valaki, a mimik. Beware of mimics. Vigyázzanak a mimikekkel, ha látsz bárkit, aki úgy tesz, akkor azonnal szólj a rendőrségnek. Itt vannak a mimikek jelei, írtózatosan hosszú végtagok, vicces sétálás, vagy olyan furcsa séta, nem pislog, néha hússzínű a bőre. Hogyan kerüld el a mimiket? Maradj nyugodt, szólj a rendőrségeknek, menj el onnan a gecibe, nem utasd nekik a húsodat. És ott mi az a kisbetű? Hát csak azon rögök, amíg a chaten történik, miközben olvasod. Ezek csak... Ne olvasd be, ne olvasd be. Nyilván van. Jó. Ez a Szabi. Ez a Szabi. Mi vagyok én? Ez! Egy mimik vagy, bazd meg! Mimik vagyok? Hosszú a végtagom és hússzínű a bőröm, nem pislogok? Kicsit azt nem lehet elolvasni. Ezt jól van. Hússzagú a bőröd? Vagy mi? Hát azt mondják a chatten, hogy nekem hússzagú a bőröm. Mondjuk csak a csenge mondja, de... Hát de ő tudjuk, hogy milyen. Visszamaradott. Jó, ez egy boltnak.
Na! De bocsánat, hát ez Ez igazság. így gonosz volt. Mit tehetek önért, uram? Volt itt egy mimik, csak itt az úton. Baszki, hát ez rosszabb az üzletnek. Tudsz bármit, ami segít nekem a nyomozásba? Nem vettem észre semmi furcsát eddig, minden rendben. Tényleg? Semmit? Nem, az egyetlen dolog, amit észrevettem, az... Mi? Only thing I know is that... Ja igen, az egyetlen, hogy vigyázz magadra. Mostanában a kibaszott jók abból, hogy eljátszák, hogy emberek. És egyre inkább veszélyesek. A emberek azt mondják, hogy fejlődik, mint az emberek. Mi? Nem. Köszönöm fejlődnek. szépen, de ez az információt már tudtam. Azt a kurva! Hogy kiopoltuk a csávot, mi kérdezünk tőle, és amit elmond, arra azt mondjuk, hogy de ezt már tudtam, fasz. Nagy köcsögök vagyunk. Hát, mindegy, kösz. Nem akarsz Dehogy venni nem, valamit, vegyünk már vagy valami chipset. benzint tölteni? Köszönöm. Sok sikert a kutatásba, biztos. De én akarok venni valamit. Ő egy mimik. Pislogott? Chat. Amúgy nem figyeltük, bassza meg. Pislogott? Nézzük már meg. Haló? Nézzünk rá szem. Ezt nem vesz észre most elbújtam a Pika pult búzol vele. mögött. De most nem nagyon pislogott. Amúgy egyáltalán nem pislog az öreg. Nincs hosszú végtagja, bőrszínű a bőre viszont. Hát jó, de szerintem ez Vagy lehet, hogy mindig akkor pislog, amikor mi. fix mimik, azt mondja Csenge. Ez az első ember, akivel találkozunk. Ez mimik. Én azt megjegyeztem. Te egy mimik vagy? Tudom én. Jó, a benzinkúton... A másik se pislogott. Mindenki mimik rajtunk kívül? Vagy lehet, hogy mi vagyunk a mimikek? Vagy lehet, hogy mi vagyunk. Ha itt valaki lesz mögöttem egyszer, úgy megfordulok. Így. És ott ül. Nem látjuk, hogy hol vagyunk, de itt vagyunk. Itt. Hol? Itt. Nem látom a kurzorod. Ja, hát a gas stationnél. Van olyan rész? Ja igen. Na most itt jobbra vagy balra menjünk? Motel vagy trailer park? Motel vagy trailer park, mit mondtok? Én egyébként azt mondom, hogy menjünk a trailer parkba. Az parább. Hoppá! Tripolis! Tripolis! Hello, szia! Hello! És meg lett a 20 Tudod, mi követő! történt? Tripolis! Hello, Megvan a 20 követő! Csumi! Megvan a szúbgól, üdv! Képzeljétek, ezt nem mondtam, és nagyon sajnálom. Ládanyítást! És ládanyítás is lesz, így van. És Jaj. ládanyítás is lesz. Ládanyítás. Viszont a kutyus bemutató, az ma sincs itthon. A kurva életbe. Úgyhogy este lehet, hogy megérkezik, hogyha ilyen 9x streamelünk, akkor megmutatom. Tehát, hogyha megérkezik este, akkor lesz. Amúgy holnap fixen. Tehát holnap fix info, hogy itt lesz. 2 kutya bemutatót is kaptok, mit szólsz? Viszont a cséládanyítás, ez attól függ, hogy szeretnétek, hogy mikor, game után, vagy este, vagy mi a fasz legyen. Szerintem amúgy a tervezet szerint ezután a legreálisabb. Ezután nyomjuk? A game után szerintem, ja. Jó. De nagyon szépen köszönjük még egyszer, Tripolis Tripolis, meg lett, te voltál a kigacsed vagy. szubgól. Szubgól? Követés, na mindegy, nagyon köszi. Na akkor ott tartottunk, hogy merre menjünk. Csak úgy Rohadjak meg, vagy a megszavartál motel, minket vagy a teljesen, Tripolis. camping. Vagy a motel, vagy a camping. Hát figyelj, simán lehet, hogy igazad van, akkor a motel fele menjünk. Ezzel Menjünk a azt motel akartad fele, mondani, Tibi, mert az a atya, szar. ugye? Jól van. Ugye. Akkor a motel az erre. Hallod, ez Game of the Year. Esküszöm. Ez a vezetés. Megy a benzel, az autó. Te zavartál meg, Rory, hogy megláttalak. Wow. Ilyen szép vagyok. Hát csoda szép vagy. Ezt nem mondták elégszer. Jó nagyot nőttél, mióta nem láttalak. Úristen, most egy mimik a csetem, vagy mi történik? Ez egy mimik. Legit parázok vannak. Te vagy az apja. Na, Apa! apuka reveal. 14-ből vagyok. Micsoda? 14-ből Mi vagy. az a 14? Na várjál, Zuglóból? Lord. Ismerem apud? Legenda. Mi a Remélem, fasz? hogy nem mutatta meg neked senki a streamet, csak így magadtól bejöttél. Hát én apunak sem... Megtaláltál. Nem, hát... Köbön mindenkit.
Most ezt nem értem. Na, ő a mimik. Ő fix mimik, Tripolis. Fix mimik. Tripolis. Bazd meg. Mimik. Lore droppok vannak. Jaj. Jézusom. Na. Ez pont horror game-nél kellett. Fix mimik. Hát de komolyan van. Az a baj, nem tudom, hogy most mi történik, hogy ez igaz, vagy nem. Bejön a chatre, ismer mindenkit, nagyon jó. Miközben horror Hozom a játékot nyomunk. pisztolyt. Ismerem a családot. Gyerekek, mi van itt? Rendes leizzadok. Köszönjük, bárki is, hogy köszönjük szépen, mert megteremtetted a horror játékhoz a hangulatot. Legenda. Mondjuk rögtön tudta a nevem. Hát na éppen ez az, vagy lehet, hogy kimondtuk. Nem, fasz tudja. De mondjuk nem ellel írta le. Bejelöllek fészen. Na akkor lehet, aztán rájössz. Ó, na hát igen, ez így egyszerűbb. Jó, ez így egyszerűbb, oké. Hát akkor jó szórakozást a streamen ettől függetlenül. Attól függetlenül? Most, hogy így ráhoztad a frázt. Menj oda a házához. Azt a kurva élet. Jézusom. Zseni. Na jó van. Ebből poresz lesz, jaj. Örülök, hogy ide találtam. Hát örülünk mi is. Nem tudom még mindig, hogy ki vagy, de bárki vagy. Jó szórakozás. Ez a lényeg. Ez a lényeg. Na, térjünk el innen, térjünk vissza a játékba. Szóval, most eljöttünk a motelhez. Rory meg csak befosott, hát én összeszartam magam, bejött valaki egy chatre, azt leírja, hogy ismerem a családot, meg hogy tudom ki vagy. Mondom, hogy jól van. Sok mindenre készültem a mai streamen, de erre nem. Megmondom az őszintén. Horror game közben. Tényleg, amúgy annyiszor csézünk, hogy nem tudom. Ennél jobb timingot. Időzítés mestere. Telibe leizzadtam, lehet el kell menjek fürödni, gyerekek. Le kell fürödjek, mert kicsit rosszul lettem hirtelen, na mindegy. Aj, Tripolis imádnak, kurva jó. Ez megért minden pénzt. Na. Nem várt fordulatot vett, hogy végignéztem a magyar streameket. Hát nem. Hát nem, bazd meg. Akkor teljesen random jöttél ide, hát de király. Én nem tudtam erről semmit. Ez full random az egész. Na jó, hol tartottunk? Motel. És akkor mit csinálunk, Szabi? Kicsit. Keressük a mimikeket, akik húsbőrűek, meg hosszú végtagjaik vannak, nem pislognak, meg mi egymás. Itt, és most eljöttünk a motelhez, ez történt. Ki tudja, Tibi, hogyha bármi megtörténhet. Nézzünk be ide a kis na itt is van egy mimik, ez is fix. Szia mimik! Ő se pislog egyébként, megmondom neked az elég őszintét. furcsa az arc textúrája. Olyan grafikája van, mint valami upscale-elt Silent Hill. 7 éve Németországban élek, néha átpörögtetem a magyar streameket, hát találok ismerőst. Na most Wow. sikerült. Most sikerült. Wow. Mission accomplished. Na Szabi, olvassad kicsit. Segíthetek, uram? Ennek ilyen női hangja van ennek a csávónak. Ne, legyen még nőiesebb. Még. Segíthetek, uram? Jó. Itt vagyok, de mimikek vannak itt az úton. Van bármi, amit segíthet? Mimik. Úgy, ugye? Oh, remélem, hogy nem találkozok egyel se. De én nem találkoztam semmi furcsával. Nagyon felizgat ez a női akcentus. Működik, chat, működik. De van itt egy farm. Ízt, ez... Keletre innen. Ízt az... Keletre? Hát jó, nem. Magyarul se tudnám. Talán ők segíthetnek jobban, mint én. Vagy kövesse az utat éjszakra. A környéket kempingezésre használják. Imádom a kommenteket, találkozunk egy emberrel. Ez mi még fix. Ez fix. Fix Mondjuk info. hosszú karja van, széles válla van az öregnek. Meg bőr, a jawline az ott van a szerep. Amúgy. Mi az állkapcsa. Jó van, uram, köszönöm a segítséget. Ez ennyi. Mert ez átment egy ilyen voice crack-es tínédzserbe. Nézd meg azt a jawline-t. És azt a segget nézd meg. Wow! Azt a... Az dump track.
Hát Az ez a rendes büntetés. izé. Volt ott pár zsíros kenyér. Hát nem pár zsíros kenyér, az minden segít. Hát rendesen ki kell kapcsolnom a kamerát, mindjárt jövök. Wow! Na Milyen nézd. hangja van is? Mi? Mi? Semmi, félrebeszélek. Látsz mimiket? Itt van, ő. Hát ekkora seggje Mondjuk, csak mimiknek Amilyen lehet. amorf teste van ennek az öregnek, simán lehet. Még nézd meg, a válla így előre vannak állva. Mint hogyha ilyen néz, mondjuk lehet, hogy csak a game design miatt, de olyan, mint hogyha így külön hozzá lett volna etetcselve. És nem egy ilyen ember lenne, egy ember így maga, hanem így a kezeit így extrába odarakták, mint textúra. Bazzeg. Na menjünk. Kapcsold le a lámpát. Akkor ő tudom. mimik, nem? Hát nem lehet. ki tudja. De azt mondta, hogy a farmon keletre. De először nézzünk itt körbe a motelbe, kopogjunk be. Szerintem Mi ez a is. székot? Mi ez a székot? Ez a szék, ez azért van, hogyha creep vagy. És akkor De ide ez így- kiülsz, és akkor itt recsizel. Ez az a szék, amiben el tudsz szívni egy piros marbit, és te elhiszed, hogy a világura vagy. Ez mikori játék? Nem tudom, Szabi, meg tudod nézni? Gyorsba. Mi a neve? Mimic Search? Mimic Search. Elvileg ez relatíve új. Mimic Search. Hú gyerekek, itt benézzünk az egyik ablakon, fixbe fogunk szarni. Első verzió kiadása 2024. május 2. Akkor ez Úgyhogy új. múlt hónapos, egy ilyen közel 2 hónapos. Mennyibe játék. fogadunk abba, hogy benézek az egyik ablakon és be fogok szarni nagyon? Ajtón Kinyitja nem a tudsz függönyt. bekopogni meg Nem. ilyeneket? Nem. Úgyhogy azért nézem az Jól van. ablakokat. 3 ablak. Semmi. 4. Semmi. Semmi. Oké, akkor Van emelet, felnézünk. ugye? Ott Meg egy ezt itt asztal, megnézzük. egy cigiző. Ez Hú, a annyira klasszik, a tipikus. gótid asztal. Ez mindenkinek van egy ilyen asztala. Ez, Mindenkinek. ha nem beszélgettél még az élet értelméről kint, 25 000 szúnyoggal, a 2 fehér székkel, akkor hol élsz? Hát de tényleg. Jó, és akkor megnézzük itt is. Hopp, ott be lesz. Nincs semmi. Ajaj. Be lehet kopogni esetleg itt bármelyikbe? Megnézem mindegyiket. Nincs valami interact gomb? E betű az interrupt. Nem? Semmi? Általános csevegés a kategória, az nem cink? Hát ez egy olyan játék, amit nem nagyon tudunk az a baj beállítani, mert azért ennek... Figyelj, megnézem, hogy van-e egyáltalán ennek bármilyen izéje. Mimic Search. Hát 41 követője van. Berakjam? Most... Na jó, berakom, tök mindegy, legalább pontos lesz. Berakod? Betettem neked. Na köszönöm. Most már, hogy szólsz, akkor érted. Most annyira nem zavar meg, legalább így faszább. Itt egyébként semmi nem volt akkor, tehát konkrétan eljöttünk ide, Tibi atya azt mondta, hogy ez lesz a legparább rész. Hát Tibi atya... Tibi atya backcappelt, semmi nem volt. Akkor következő, itt vagyunk a motelnál. El tudunk Menjünk menni a farmra, farmra, utána a trailer park, és utána cabin camping spot. Jó. Hát a többiből kiindulva. Egyébként nem volt fasság, én is azt mondtam volna, hogy az para lesz. Vagy ez úgy most merre? Jobb kanyar. Motel. Jobb kanyar. Nem itt szembe? Azt írja. Nem, De. hát arról jöttünk, nem? De, nézd, itt lesz. Ja, és itt jobbra? Aha, és itt jobbra, mert itt szembe volt tőle a térképen. Én térképész vagyok egyébként. Másodállás, de Tényleg amúgy info. nem kamozik. Ez milyen kocsi egyébként? Szabi, mint kocsi szakértő. Rendőrautó. Hát- Ez amúgy nem tudom, valamilyen, hogy hívják, az a klasszik amerikai, ilyen nem tudom, nem Cadillac, de valami ahhoz hasonló. Mert én ugye nagyon köztudottan imádom az autókat. Igen, ő egyébként... A két dolgot szeretek nagyon, a focit és Férfiakat? az autókat. Ja, focit és az autókat, igen. Ez itt... Hoppá, Várjál. tűzcsap. Ja, ez Itt a van farm. Ez a farm. Itt kell lekanyarodni a farmra. Hú, de részeg vagy. Hát bazd meg. És akkor itt meg csak álljunk meg mondjuk itt. Parkolás check. Tökéletes. Hibátlan. Ez rendőr. Rendőröt Rendőrös. leparkolhat így, hát most Érted, érted? betöröd az ablak, vagy végig karcolod a kulccsal, vagy mit csinálsz? Mi lesz? Feljelented? Hagyjad Chevrolet. Simán lehet. meg. Kurva anyádat, baszd meg! Segíthetek, biztos úr? Nem. Segíthetek, biztos úr?
Chevrolet, bazd meg! Na chat, megkaptátok a jumpscare-t. Tűnje vagy, geci! Szívem megállt. Még a hang is ott volt a szeren. Jól van, most mindenki egy gyors nadrágcsere. Bassza 5-ig meg. számolok, megtörténhet. Pont lemaradtam a jumpscare-ről, mivel éppen a chatet néztem. Ha azt mondja De a te Chevrolet, reakciódat bazd még meg. elkaptam. Én nekem Chevrolet, pont az volt a baj ezzel, hogy pont úgy, ahogy így hallottam, amit mondasz, és nem nagyon figyeltem a játékra, csak mentem, és így tudod, így annyira out of context. Ne bánts már, More. Segíthetek, biztos úr? Ez a Systemből kiesztette szart is belőlem. Geci! Ennek tulajdonos ennek a farmnak. Igen, ez az én tulajdonom, uram. Tényleg legyél ilyen iszonyatos okoskodó, ilyen kicsit informatikus type shit. Na várj, akkor... igen, ez az enyém, de... Úristen, amúgy egy a baj, na mondjad, mi a baj? Az, hogy összetartam magam, mondjuk, az lehet probléma. Itt vagyok azért, mivel elvileg mimikák vannak ezen a környéken itten bizony. Ó, de bizony itt van, itt igen, mimikák itt vannak, de ó, de mimikák. Oké, hogy hús kell keresni, de olyan pixeles logók itt nem látok. Hát én Mi most... pixeles? Én Ja, Rory? én vagyok a pixeles, vagy mi Hát te is van? pixeles vagy most. Nem tudom, mi a fasz van a kamerával, őszintén nem tudom. Lehet, hogy a wifi már nem bírja el, nem bírja a szíved. Lehet a fény, megnézzük fénnyel. Felkapcsolom. Amúgy így lehet egy kicsit. De nem, hát így még csak szarabb lett most. Nagyon Hallod? dög vagy. Egy fokkal jobb, most visszaugrott. Valamennyire normál. Hát nem jó. Na mindegy. Így jó, chat? Elbírják. Na gyere csó. Hát bazeg, nem tudom, mi a faszom van a kamerával. Tök mindegy. Na! Jobb. Hát én meg azt mondom, hogy bal. Igen? Bár, mit nem is Győ- segítene nekem? Nekem Ja, bizony. tényleg, te olvasol már, azt hittem, hogy ilyen kicsit összezavarodtam, összefostam magam. Igen? Gondolkodni hagyni fog? Tiszapárt. Basszik, mi ez a politizálás itt a chaten? Nem vettem észre semmit. Csak ilyen pletykaszerűségeket hallottam az erdőkből. Menjél csak oda. Én ugyan nem félek tőlük. Aha, azért van puska a kezedbe, te fasz. Ja, bocsánat. Pont, lehet, hogy pont azért nem fél tőlük, mert puska van a kezében. Lehet. Én azt mindig bezárom az ajtót, és a fegyverem mindig nálam van. Miért kérdeztem? Mindig nálam igen. van. Ez bármi furát észre tetszik venni, akkor szóljon az Észre adóknak. tetszik venni, jó volt, jó volt. Játsszak át. Jó ég, Nagyon igaz furcsa vagy. vagy te. Azt a twist, hip movement, azt nézd a Jézusom. csípőt. Olyan szveggel ment, úristen. Geci gyerekek, úristen, de összefog... Ezt vissza kell majd nézzem streamen. Szerintem streamen ennyire még nem szartam be. Ez is mimik, mindenki mimik, tesó. És hova tűnt egyébként, Tibi atya? Elment. Ha? Tibi atya, hova tűnt? Én amúgy őt specifikusan nem gondolom mimiknek, nem azért, mert nem fél tőlük, hanem mert akkor miért lenne nála fegyver, hogyha mimik lenne, érted? Nézzetek szét a pajtában. Aha, Igen, jól van, Péter. az fix, itt szétnézünk a környéken mindenképp. Pajtában. De egyébként Cuccok, van nekünk fűrész. engedélyünk arra, hogy bemenjünk másnak a... Vagy csak így most bementünk? Texasi zsaru vagyok, azt csinálok, amit akarok. Agyon lőni valakit. De amúgy miért nincs pisztolya egy rendőrnek? Egyébként. És ez miért van itt lezárva? Kótya. Generátor, hererátor. Hoppá, van na egy- az gyanús hoppá. mondjuk. Na ez gyanús. Hoppá. Mi lehet az alatt? Lehet, hogy Sex Dungeon. Nem tudunk körbe menni valahol, hátulról lejutni oda? Nézzünk körbe, de... Ott van egy siló, egy ilyen torony. Bazzeg, Szabi, jó játékot találtál nekem. Ha? Hererátor, generátor. Kuckák.
Hát igazából... De az erdőbe mondta nem a hangokat? Menjünk beljebb? Nézzük be az erdőbe. Nézzük. Chat erdő reveal. Nézzünk be az erdőbe, chat. Nézzünk. Jó. Oh, Hát ezért vannak itt az emberek. Hát most... ezért? Ez jó. Hát félsz, igen. Oh. De legalább tudhatja mindenki, hogy veled egy időbe szarnak be, meg velem egy időbe szarnak be. Ezért Milyen szoktam szép én is virágok nőnek. inkább nézni, hogyha valaki horror játékkal játszik, nem játszani. Álljunk fel a domtetőre, hát ha van valami. Mert akkor tudom, hogy ő fog beszarni jobban, mint én. Én már nagyon félek. Hát, figyelj Tripolis, én az előbb úgy beszartam, hogy összefostam a gatyámat, de igazából tök mindegyben pelenka van rajtam. Pampers támogatta az adást. Melyik a legjobb pelenka márka? Pelenka tier list, csináljuk egy Pelenka tier listet? Az, hogy nem ismerem őket, azért kérdeztem. Én se. Chat, ismeritek a pelenkákat? Melyik a legjobb? Csak azért meg akarok venni. Az ilyen streamekre, péntekenként mindig feldobok egy pelust. Házat is járt körbe már, hogyha itt tartunk. Van más a Pampersen kívül? Ezért Hát- Budi tudsz ugrani? Biztos, hogy van, nem tudok. Biztos, hogy van a Pampersen kívül más egyébként szerintem. Csak Milyen ugye az pici van, vagy amúgy. Az Úristen, van. föl se éred az ablakokat. reklámokban mindig a Pampers. De eltűnt a csávó Az egyébként. igazi gigacsedek ilyen SBG pelenkát használnak. Jó, akkor most vagyunk a farmon. Most szerintem menjünk el a trailer parkba. Menjünk el a trailer parkba. Ott hogy kell menni? Utána. Most itt kijövök, és utána Kijössz a jobbra, farmról és jobbra. És Ugye balos. elvileg itt meg tudsz fordulni az autóval, tehát nem kell feltétlen hátrálnod. Nem kell y-ozzak? De egy kicsit kell. Hát egy kicsit muszáj lesz, igen. Hallod, jogosítványod hol van? Nem, mikor tetted Egyébként le? simán letehetném. Hát hogy nyomom? Figyeld! Max gázon. Kanyar. Á, gyerekek. Miért érzem azt, hogy nem egy jumpscare volt a játékban? Itt jobbra. Lehetséges, hogy nem egy volt. Ezt jól érzem? Lehet, de az a jó, hogy én sem néztem erről a játékról konkrét egy 0 másodperc footage-et. Tehát, hogyha Én nem tudok semmit erről. azon kívül, hogy ilyen, nem tudom, 20 szekendként ránézek egyszer a chatre, végig téged foglak nézni. Jó, mert az jó, hogyha te is beszarsz, nem csak én. Hát persze, hát együtt vagyunk benne a tutiba. Hoppá! Halló! És itt van elvileg az autópark. A trailer Várjál, park. ez... Ajjajjaj. Ez még Itt nem egy a elhagyott trailer park. autó? Ez egy csávó. Itt a sötétben áll. Ez mimik. Sötétben áll egy autóval. Mimik, fix mimik. Ez fix mimik. Szia, Doderátor! Bizonyos tesó. Szia, Doderátor! Na, Az autó tönkrement. Beelmelegedett? Túlhevült kicsit az engine. Túlhevült a motor. Megvárom, amíg lehűsíti magát, és aztán megyek is. Mi kell, biztos úr? Jelentéseink vannak arról, hogy itt lehet, hogy vannak ilyen mimikféleségek. Tud bármi segítségre valót? Igen, én vagyok az. Nagyon vicces. Tudja, hogy ez ilyen hülye viccek börtönbe juthat? Mondjuk kicsit beszartam, amikor azt mondja, hogy igen, én vagyok ez. Not gonna lie, kicsit. Oké. Bocsánat, biztos úr, ez egy rossz vicc volt. de nem, Ja, ez, ne! Bocsánat, biztos úr, ez egy rossz vicc volt. Most ez egyszer megúszod. Most már folytatom a kutatásomat. Vigyázzon magára, rendőr úr, sok sikert tovább. Halló! Nézd meg. Te egy mimik vagy. Szerintem beleig sincs programozva az, hogy pislogjanak. Nézd meg azokat az üres, ködös tekinteteket. Hosszúak a végtagja? Az nagyon hosszú. Hosszú, az egyik végtagja hosszú. Az egyik végtagja hosszú, igen. Nézd körbe az autóját. Kerekei okés? Kutyarivire készen álltok? Bizony, bizony. Nem sokára jön a kutya reveal. Meg Csak... ládanyitás is. De lelőn is, de semmit nem tudnak. Amúgy elvileg az a feladatunk, hogy semlegesítsük a fenyegetést, tehát valahogy le tudjuk lőni, hogyha kiderül, hogy mimik. Csak ahhoz valószínűleg kell valami, hogy kiderüljön, hogy mimik. Na jó van, Ami- figyelni ami- fogok, faszfej. Bocsánat, igen?
Mi az, hogy túlhevült a motorja? Ez kamu! Ez az egész egy kamu, ez egy mimik. Aj, de remélem, hogy csak drogdealer, vagy valami normális. Majd drogdealer, vagy valami normális ezek közül. De várj, és akkor most Trailer Park. Igen. Mint, Gyorsabbra! mint rendőrbe állok, várjál. Hogy mindenkinek zavard az egzisztenciáját, úgy blokkold az egész bejáratot, mert te rendőr vagy, és ki fog beszólni egy rendőrnek. Gyakorolod. Na ez rendőrös! Ez Ez uras! rendőrös! Tedd rá a refit, igen, az kéne. Bárcsak lenne. Ez rendőrös beállás, gyerekek. Így kell. Ha bármikor rendőrök lennétek, így felkeltek és akkor most már rendőrök vagytok, akkor mindig így álljatok be. Jó, hát akkor beszéljünk ezzel a két jó madárral itt. Vagy nézek előbb körbe? Nézz körbe, szerintem mindenképpen ez egy ilyen leharcolt Cadillac, vagy mi a tököm ez? Oké, Tuo. Jó. Akármi. Erre rászartak. Rendesen. Get out. Get out. Off here. Off here. Oké. Ajjajjaj. Lehet, hogy itt van egy Mimic? Minden Cadillac. Minden Cadillac konkrétan. Hát én mondom, értek az autókhoz, bízzatok a szavamba. Minden autó egy Cadillac igazából, ha belegondolsz. Ha belegondolsz. Mondjuk itt ez egy elég parajá, hogy get out of here, és két ember így ül az éjszaka közepén. Egy De padon. ők csak aranyos emberek, még ezt Az egyik iszik. Csávó az erdőben egy Mercivel volt. Igen? Igen? Oké. Jól van. Akkor biztos, hogy Most drogdealer. már... Tehát igazából úgy értettem. Nem létezik, hogy felfort a motor. Na, itt a autószakértő csetem megérkezett, és most már tudjuk, hogy kamuzott. Hello. Fú, de feszülten néz ki szegény. De tényleg hogy ül? Mint hogyha egy irdatlan nagy fingást tartana vissza. Ennek be kell pukiznia. De nagyon durván. Adjak neki egy Pampers-t? Kivel beszélünk vele? Mi a faszomat akarsz? Jó, ez jó lesz. Jogalom, pajtás, csak pár kérdést nem föltenni. Elfelejtette kivenni a válfát a ruhából. Nem tetszenek a rendőrök errefelé. Gyorsan mondjad. Egy vizsgálat miatt vagyok itt. Mimikákat keresünk a környéken. A közeli benzinkók felé. Ó, bazd meg. Onnan szedem a sörömet. Ó, bazd meg. Hogy mondja? Ó, bassza meg ez a hely. Így is kurva drága. Bármit, ami hasznos lenne számomra. Nem. Egész nap csak iszom. Miért mondana bárki ilyen? Konkrét nézd meg, milyen speeddel iszik. Tehát egy ilyen... Tényleg? Minden interakciónál iszik egy kortyot. Semmi bást nincs őre fölé. Átlag Az vidéki. emberek errefelé nem hiszik el a hivatalos narratívát. A hivatalos narratív. Ez politikai lesz. Mindjárt elkezd politizálni, egy igazi vidéki most itt mondaná. Most mondaná, de még Gyurcsány idejében... Igen. Azt mondják, hogy a kormány használja őket. Mondtam. Hogy ez társadalmat kontroll alatt tartsa. No gender, no bor. Így van. Nem szeretnek minket átlagot. Nem várjál, most már kevertem. Igen, Minket keverted. nem bírnak errefelé a városiakat. Vagy milyen nálam. Nem. Arra használnak minket, arra használják őket, hogy megszabaduljanak tőlünk. Ez nem igaz. Különben ne próbálják megölni őket. Na mi van? Most ugassál. Szóval nem vettél semmi furcsaságot az elmúlt napokban? Ó, milyen kis haglejtése van az úriembernek. Cuci. Nem, semmi különöset. Mindig, minden olyan, mint szokott lenni. Próbálja máshol. Zsaru. Vagy fakabát. Ja, azt tudom. Úristen, milyen fej van ilyen fentről. Én nem beszélek rendőrökkel.
Ez egy kicsit fura ez a beállás egyébként, így a rendőr így oda. És így fölé áll, hogy... Csá. Kicsit érdekes beállás, de nem baj, menjünk tovább. Csak fel akarok tenni pár kérdést. Szia, De Ádi! amint mondtam, nem beszélek rendőrökkel. De miért a farkadat nézi? Nagyon jó kérdés. Lehet, hogy mert Az egy ő mimik. hibája, tényleg az ő hibája. Egy mimik, Miért mert nézed meg akarja enni. Amúgy elég furcsa testalkata van, mit nem mondja. Igen, kicsit. Egy ilyen Ennyi? lakókocsipa... Nem tudom, Ennyi? hogy nem beszél rendőrökkel. Hát jó. Alkotmányos jogában van. De nézd meg, amúgy nézzük meg egy kicsit jobban, nem azért, mert nő, hanem azért, mert ilyen irracionálisan furcsa helyzetben van. Tűsarkuban ül egy lakóparkban, a kezei a combja fölött, és ilyen irtózatosan És a sokány. kezei úgy azok néz- repülnek. Nézd meg ezt a gyors légzést. Milyen Hosszú gyorsan lélegzik. végtagok. Akkor mi lesz, Hoppá. Tibi atya? Írd le. Írd le. Elég gyanús. Írd le. Elég gyanús, chat. Amire gondolsz, írd le. Szerintem mindenki tudja, hogy mi lesz ez. Mutáns afrikai, azt mondjuk esetleg az is Hoppá, lehet. az a sör az végig ott volt? Ott volt, ja. Hát ezt is megnéztük. Körbejártunk mindent. Oksa. Akkor itt vagyunk, és akkor most felmegyünk a kabinba. A kabinba. Itt egy jobbos, utána balos. Igen, és utána még egy balos. Érítem azt, hogy... Hopp, igen, semmi baj. Hát igen, a jogsira annyit. Hát Utána de a függőjüket fehérítőbe fűntek. Rendőr vagyok, hát én belemeltek a Öreg. párba. Állja a rendőrség. Vagy valami ilyesmi, nem? Nem balos? Vagy a térképen néztük? Most basztad el a mimiket. Jobbos. Jobbos és utána balos. De még nem az első balos. Itt van még mindig ez a fasz. Elüssem! Elütöm. Üsd el. Várjál, nem sikerült. Várjál. De Hallod, miből van ez az ember? ez egy mimik. Kell gyűjteni valamit kézzel foghatót, vagy csak csak a mese megy végig? Hát igazából arról szól a sztori, hogy vannak mimikek, akik olyanok, mint az emberek, és... Nem azok akarnak enni minket, és nekünk rendőrként ki kell deríteni, hogy ki a mimik, és utána semlegesíteni kell. igen. Emberekkel kell beszélgetni. Úgyhogy igazából megy a mese végig. Tehát igazából mese nincs ilyen gyűjtés. Ez mi a bánat, de több vagy egy? Hát elvileg egy, de többes számban is beszéltek róla néha, úgyhogy simán lehet, hogy lesz több. Mondjuk én, akivel találkoztam, vagy Sanszosan egy. akikkel találkoztunk idáig, mindegyik mimiknek tűnt, szóval A most balos. most balos, és utána megint egy balos majd. Hoppá! Haló! Az elég szusz. Ez elég szuszott. Haló! Ez nagyon szusz. Ez über szusz. Ez insanely szusz. Ez nagyon szusz. Kopcsek. Pöcsek. Szusz mimik vagy. Van esetleg váltópénz a biztos úr. Kis aprója. Persze, itt van vagy egy... Ez a szomszéd Jógyi bácsi! Nagyon. Itt Ki engedte van! be a videójátékba? Azért jöttem, hogy keressek mimiket. Van bármi segítségre valója. Egy mimik? Ó, az rossz. Nagyon rossz. Néha hallok sikoltásokat. Éjszaka. Látja ezt az utat arra fel? Azt hiszem van ott egy ház. És? Na az jó. A sikítások onnan jönnek. Ennek örülök. Azt hiszem. Szerintem nézze meg. Hát akkor megnézem. Kösz, ne csinálj bajt. Rendben, biztos úr. Képzeld el a rendőrt, aki ezt mondja neked. Akkor ne csinálj baj! Hát amúgy legit, ezért rendes. Itt szapog... Bro áll a sötétben egyedül. 240 a kocsma felé. De nem, Bro, hát ez igen, konkrétan bro áll a sötétben egyedül, nagyon szerintem nem furcsa jó. egyébként. De amúgy ott mi van? Várj, nézzük meg körül, ott mi van? Várjál, itt van egy side road amúgy arra be az igen, erdőbe. erre mondta, hogy erre van a ház. Van arra ház a mapen?
Hát mindjárt megnézem. Igen, ott a kabin. Meg is nézzük a kabint. Vagy előbb nézzük meg a camping spotot? Ne, kabin. Kabin? Jól van. Vigyázz magadra! Elég gyanús volt a bácsi, hogy az erdő közepébe be akart Földúton már nem úgy megy ez a kis Cadillac. Ugye, amúgy kedilek. Vagy valami ilyesmi, nem? Nem azt mondtuk, hogy Cadillac, vagy nem? De, vagy Chevrolet, vagy Cadillac. Chevrolet. Ja, Chevrolet volt, mert ott ijedtem meg, mint a kurva élet. Emlékszem. Ott szartam tele a gatyót. Nem tetszik annyira ez a földút, megmondom az őszintét nektek egyébként. Igen? Aha. Suspicius? Suspici, pássi pici. Ott is a Cadillac. Várjál, ott be tudunk majd menni. Bár én esküszöm megfordulok, hogyha úgy van, akkor tudjuk rögtön Get out. Jumpstart-tól van, ne tolatgassál. Ne így, érted, jön a mimik, azt így tolatgatok, mint egy idióta Y-ozott. Y-kanyart megold. Hú, basszeg, ez nem lesz jó. Járjuk körbe először a házat, én azt mondom. Ez nagyon nem lesz. Itt, de iszonyat jumpscare lesz, gyerekek. POV kögyi horrorjátékok logikája. Próbálna sötét bele. Játék erre úgy. Ez a gyerekszoba. Amúgy nem tudom. Ez a konyha. Nappali. Nappali. Konyha. Nappali. Csatorna. Csomagok. Csatorna. Hát akkor bemegyünk. Előbb egy nagy levegő. Jó. Nem félek. Nem fél. Én egyébként most ebben a pillanatban tényleg nem parázok. Esküszöm. Még. Nem azért rángatom az egeret körbe-kör. Gyereksírás. Ott a pisztoly! Hoppá! Lelövöm! Lelövöm, chat! Ben van a szobában szerintem. Nem, kint van. Lelövöm a gecibe. Chat. Itt van a my mic. Velem nem buziskodsz, hülye gyerek. Hol vagy? Arra lesz. Mindjárt jön. Counter-Strike. Jön a Mimic. 2000 óra. Chat, jön a Mimic. 2000 óra. Lelövöm. 2000 óra csé. Itt lesz. Ugye a rókáknak van hasonló hangja. Hoppá, ott a bokorba. Iszonyatosan posok. Textúra belódolt. Azt kurva de rossz ez. De ugyanolyan távol van. Mimik hát igen, meg lesz. Egyedül egy biztos. Jön a Mimik. A Mimic. Itt közeledik. Chat, jön a Mimik. Ajjaj. Azek esküszöm izzad Tripolis meg közben elmondta, hogy milyen autó, de kurva nem jó, fogom elolvasni. leírta konkrétan. Most nem fogom elolvasni, immerszelni akarom veled. Max a Sevinova. Maximum. Mimik, szia! Hány golyód van? Tudsz lőni már? Ne. Lőj egyet. Nem. Meg kell. És akkor konkrétan gecses, semmi közepébe megyünk. Ujjajjaj. Nem félek, hát rendőr vagyok. Gyerekek. Hát... Ő nem fél. Rendőr vagy. Kurva életbe már! Gyere már! Ijesz már meg! Kicsit lejveszem a hangerőt. Eci. Én nem szoktam ilyenekkel játszani soha, és ezért nem. Meg lesz, Rory, itt vagyok veled, itt van veled a chat. Fogjuk... meg, egyre hangosabb. Fogjuk a kezedet. Dehogy fogja senki! Én itt vagyok veled, Nagyon félek, bassz meg! Semmi gáz, rövid játék. Max, beszarsz, azt vége. Hát ez kurva jó! Jön a Mimik, ne aggódj. Mindjárt elkap. Nincs hang. Nem sír. Chat! Ilyenkor kell megfordulni. Nem. Kurva anyád, hol vagy? Lőttem. Lőttetek. Lőttem. Lőttem. A kurva. De hol a Mimik most? Mi van ilyenkor? Nem tudom, fasz meg. Elege van az. Isten áldjon meg titeket, mit meg nem csinálok ezzel, fasz. Gyerekek,
Úgy le vagyok izzadva, mint egy... Tátott Úristen! szájjal, ahogy mondod. Tátott szájjal. Azt a Egy hős vagy, kurva. egy hős vagy, pajtás. Egy hős. Így kell ezt. Hallod? Olyan amikor sikított, olyan reflexből lőttem, hogyha azt most visszanéznénk, és lelassítanánk, akkor szerintem 10 millisekundum alatt lőttem el azt a golyót. Nem volt delay, instant lőtte a golyót. Tehát nem láttam semmit, lőttem. Na mi van? Kurva anyád! Bocs. Meghaltam. Meghaltál? Pont belaggolt. Basz. Nem élted túl? Mimic Search. Na próbáljuk újra. Hogy nem. Ez biztos, hogy nem. Hát nem éltük túl, nem öltük meg a mimiket. Ez így milyen ending? Gyerekek. Vader is azt mondja, ez egy nyomjad. Hát nyomni kell. De most az elejétől? Hát jó, most... Mennyien volt a game? Ingyenes game. Jó, de akkor rögtön megyünk a izébe, nem? Chat, Persze, mit mondtok? Mehetünk rögtön a kabinhoz. Vagy lehet, hogy most nem ott lesz? Ki tudja. Szerintem ennyi elég. Látod? Nem kell ilyenekre hallgatni. Akarjátok még egyet, hogy én ezt nyomjam? Hát nézzük meg, na. Nem, látod? De ez kamu, ezek Ezt hazudnak. ketten írták, hogy ne játsszuk. De félnek! Nem, legyen még, azt írja. Legyen még, szerintem arra gondolt, hogy ne állíts le, legyen még. Jó, Ugye akkor állít. oda megyünk még egyszer, hogyha nem tudom lelőni, de egyébként meg mekkora geciség volt, honnan kell... Ha? Megjelent, Hát Goku meghaltam. Ultra Instinctek kellenek. Legyen még kétszer. Hát hogyha először sikerül... Akkor még egyszer megpróbálod. De várj, merre kell menni, most csak megyek. Ez a motel... Ja, így végig. Végig megyünk, és akkor utána lesz majd egy jobbos. Meg amúgy az izénél nem is voltunk hogy Leszarom. hívják le fönt. Akarunk oda is felmenni? Lehet amúgy RNG alapján van kiderítve, hogy hol a szörny. Nem mondd már nekem, hogy RNG alapján van. Vagy lehet, hogy ez az öreg bácsi volt, ami Mika koldus ember? Lehetséges. És mi van akkor, hogyha nem mentem volna be az Belül erdőbe, volt. hanem csak elmentem volna a gecibe? Hát akkor ott marad, a mimikes tönkre teszi a vadon. Túl low quality, hogy RNG alapján legyen. Valószínűleg mindig ott vannak. Szerintem is nincs RNG egyébként. Nem hiszem, hogy... Hát de nem látod, ez fotorealisztikus. Egy... Nem tudod megmondani, hogy ez a valóság, vagy nem. Főleg amikor emberek vannak a képen. Hát az emberek azok nagyon jól meg vannak csinálva. Na most mi van? Itt. Ez az egy, amit nem néztünk meg. Akkor nézzük meg. Nézzük meg, na. Istenem, gyerekek, de egy fos. Menj már a kurva anyádba. Már bocsánat. Na mi van itt? Itt a mimik? Remélem van egy jumpscare. Milyen legalább. shooterekkel játsztok még? Általában csézni szoktunk. Régen még nyomtunk X-Defiant-et egy pár hetet, de amúgy még azt is néha elővesszük. Úgyhogy lehet az is lesz, de általában. Meg heti egy ilyen horror estét. Igen, fogunk most a tartani. horror estét fogtad ki. Úgyhogy ez most pont ez a horror este. Na, Szabi, voice acting. Jó napot, ma valaki itten bent. Mit akar? Egy rendőr vagyok. Vizsgálgatni jöttem Mimik ügyében. Vizsgálgatni jöttem. Beszélhetek önnel magával egy pillanatra? Beszélhetünk, de elcsukom az ajtót a saját biztonságom érdekében. Ez nem probléma. Szóval bármit nem tudná nekem segíteni. Horror content szülinapodra? Szülinapod van, Ádi? Hát boldog Igen. szülinapot. Szülinapja van. Hát boldog szülinapot. Benyomjam a izét ez is egy nap, Ez a nap más, mint a többi, ezt te is jól tudod. Másként kell fel reggel a nap, és másként jár a hold. Köszöntünk hát téged, ha már így együtt vagyunk. S ajándékul fogadd el, vidám kis dalunk. Hogy? Na, te jössz. Nem, ennyi volt. Vagy menjen tovább, Áti tetszett.
A Subway, tényleg, Bassza Szabi! meg! Már is. Tudom, mert te ilyen te már abban a generációban vagy, hogy kell. Már is. Hú, bazzeg. Hogy befosratott ez a játék? Az elmúlt fél évben két-három versengőt mentem. Na, én is kb. Annyit mentem. Mert az elmúlt fél évben kezdtem el, az elmúlt hónapban kezdtem el csézni. Úgyhogy jöhet is a Subway Surf addig. C2 egy fos. Nem is. Na! Tisztázzátok le a bízat. Szerintem nincs semmi probléma a C2, hogy miért gondolod, hogy fos? Ugyanolyan, mint a Cségó, igazából. Kis grafikát emeltek rajta. Akkor mi a jó? Az Véder bedobta. Na, dír! Kés Cségót offoltak. Amúgy én erre vártam konkrétan, hogy A gyógyság jobb volt! Nem hiszem el! Várja. C2, alig várom, hogy most, hogy már van C2, mikor jön a LOL 2, League of Legends 2. Szétadnám. Ezt pináltam is, a gyógyság jobb volt. Véder mindig. Félig sem kész C2? Na, explain. Kíváncsi vagyok, miért gondolod. Ja, mert sok a bug benne még az vagy mi? De nincs benne bug. Hát azért vannak. Remélem a Riotot elveszi a dögvész. Ezzel mondjuk nem Ezzel egyetértek én. Viszont amúgy nem, ezzel tudok vitatkozni pusztán azért, mivel Na. a Riotba, a Riotnál a League of Legends-et, a játékot kivéve minden kurva jó, amit csinál. Tehát a world building, a lore, a grafika, a háttértörténetei a karakternek, Hoppá, de Dodi. legjobb az Arkane. Hát boldog szülinapa. Tehát az Arkane-re, ha azt Ez mondod, hogy is szar, jó, akkor nézd meg tudod. újra, meg még egyszer, hogyha úgy gondolod. Ez egyszerűen csak kurva jó. És másként jár a hold. Köszöntünk hát téged. Mit mentünk? Nagyon jó klip lett, Dodi. Nagyon tetszik. Én inkább a LoL Community 90%-a kívánom ugyanezt. Azon kívül minden Na, tetszik. az... Csak a játék játszhatatlan. Amúgy kinda, azt megértem. Meg a community-set is. Azt a kurva élet. De most az a baj, hogy kicsit elhitettétek a Rorival, hogy nem kell folytatnia, de Né, folytatnia kell a játékot. Várjatok. Ne, folytatnod kell. Várjatok, mert egy dolgot megcsinálok. Átírom ezt. Ezt Jó, átírom. van, akkor addig is hozok inni, ameddig te csinálgatod a dolgaidat. Jól van. Átírom addig a követő gólt, mert ugye elértük, olyan ügyesek vagyunk, hogy elértük azt a 20 követőt közösen. Úgyhogy nem felejtsük el a vagy ládanyítás meg a kutya bemutatót. Többire nem tudok nyilatkozni, mert csak ezt a kettőt játszottam. Tehát nem felejtsük el, ládanyítás elméletileg, ha megbeszéltük, akkor ez a game után lesz. És kutya bemutató meg akkor, hogyha hazaér még ma időbe, hogy be tudjon mutatni. Kutya reveal, bizony. És most 50 követőre átírom, az lesz a következő target, ha minden igaz. Azon gondolkozom én, hogy mi legyen. Akkor legyen viposztás 50 követőnél, Szabi? Jön a kutya reveal mindjárt. Legyen viposztás 50 követőnél? Hát az lesz. Az lesz. Jó. Ha még eszünkbe jött valami, akkor azt is beleírom. Ja, most átírtad az izét? Hot Tap Stream, Hot Tap az... Stream. Hát az a vicces, hogy nem te vagy az első. Na de várjál, ez így most... Szerintem kb. Minden nézőnk akar tőlünk Hot Tap Streamet, úgyhogy lehet, hogy meg kéne gondolni végén. Ez itt most valamiért nem jó, mert most nem úgy van a kitöltés, mint ahogy kéne lennie a kitöltésnek. Mit? Mert most telibe kitöltötte, látod? Hogy 20, 50 és... Érted? Akkor valakinek be kéne követnie, kiderüljön, most fehérrel tölti -e ki. Na mindegy, ezen majd izélek még, átírtam. Na! Folytassuk akkor a játékot. Nem. Én nem. De van egy csövi. Tegnap láttam a sátrát. Váltót akart. Mesélt valami sikításokról az erdőből.
Azt hittem, hogy kamuzik, vagy valami be van lőve. Vagy Ha tudna beszélni vele. Ha arra van az úton. Autósak! Köszönöm az idejét. Láb reveal. Azt a mindenit. Igazából ő most csak Vigyázzon elmondta. magára, biztos úr. Útosak. Én útosak. Elmondta, hogy beszéljünk a csövivel, úgyhogy valószínűleg nem változik Beszéljünk a semmi. csövivel. De nem, hát a csövivel már felesleges, megyünk be a mimikrez. Akkor is agrózza az eventet? Fix info. Szigorúan a nézők kedvéért. Lábrivét akar tőlük, a Doddy Pond. Of all the fucking people. De szép kanyar! Egyébként Az ez egy tényleg úkanyar, clean az egy volt. úkanyar, Az bevette az úkanyar. Nagyon clean volt, pontosan beálltam, milyen sebességgel, milyen szögbe. Hát ezt kiszámoltam fejbe egyébként. De ön ilyen, nem, túl Ön egy- matematikus? Ezt akartad mondani. Honnan tudás? Én vagyok a tudós. Egy tudós. Fú, már most keci meleg vagy, jaj. Hát ja. Most már nem buziskodok. Most Akkor már be csak kell menni a bemegyek. házba, Bemegyek, előkapja a skulót, bemész Jön majd a szobába. sikítás. Sikítás? Nem ebből a szobából. Ide. Igen. És akkor most menni kell, de amúgy geci sokáig kellett bemenni. De most már tudod, hogy mi lesz. Hát aztán még ugyanúgy parázok. Ne parázz. Nincs mitől félni. Szabi. Csak egy mimik van. Kisbaba aranyos sír, neve van, mindig. kisbaba sír, rendőr előveszi a fegyvert. Egyébként milyen igaz? Tehát valaki sikít vagy sír az erdőbe, és a rendőr mit csinál? Azonnal stukó. Hát, hogyha egy mimik van a környéken, és az erdő közepén van egy síró kisbaba, sanszosan az lesz a mimik. Egyébként igaz. Amúgy sorry, hogy elrontottam a lövést így 2000 óra csével. Nem tudom. A reflex az ott volt, az aim az már... Csak az a baj, hogy csébe ugye nem szart be, amikor. Hát azért vannak pillanatok. Van olyan, hogy egy kicsit, de nem ennyire. Valaki Tetszik kint az amúgy, ez utcán nagyon jó megnézi. game design, hogy minél közelebb kerülsz, annál inkább nem gyereksírás hangja van. A stereo audio. Azt figyelj, milyen motion blur van. Látod? Meg a motion blur mellett az a, hogy hívják, a dinamikus kamera. Istenem. Mindjárt jön a Igen, real mindjárt jön scream. egy scream, igen. Egy scream. Ne ijedjen meg senki, én nem fogok, esküszöm. De hogy fogsz? Nem para, én nem fogok megijedni. Én megijedni? Nem fogok. Meg amúgy, ha a rendőr egy csecsemőnél talál fél gram cracket, akkor jogában el szétülni a fejét. Egyébként ez is igaz. Valamilyen országban. De mindjárt jön a scream. Na, hol van? De innen jön pedig. Körbe figyelj. Innen jött az üvöltés. Igen. De Figyeld akkor a onnan hangokat. kéne jönnie, nem? Lehet, hogy jön. Állj meg! Van movement? Nincs movement. Honnan kéne tudnom, hogy honnan fog jönni? Aha. Kurva anyád! Dűk! Puf, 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 puf! Puf, puf, puf! Köcsög mimik. Ennyi. Hát meg is van. Mondjuk ez eléggé antiklimatikus volt. Ez azt hittem. kurva szar vagy. Jobb volt meghalni tőle. esküszöm. Úristen, de rossz volt. Mi a fasz ennyi? Hát ez kurva szar. Azt hittem legalább megnézhetjük, hogy hogy néz ki. Úgy gyerekek, ez nagyon gyenge volt. Wow. Menjenek a fogok! De hogy Ládi a hype-en. Hogy ledaráltam? Na láda, Az anyjába. láda van. Na ládanyítás gyerekek, jól van. Csak egy kicsit Addig ne oszd csét, ameddig Nem, a igen. credit card infók meg ilyenek. meg kell vegyem a kulcsokat meg ilyenek, úgyhogy egy kis pihi. Addig Szabi, mesélj valamit magadról. Tegyél át a csetelős kamerára. Jó, igaz. Addig Hú. mesélj magadról. Jaj, ne, ez a legrosszabb, amikor mondj 3 mondatot magadról. 3 jó és 3 rossz dolgot mesélj magadról. Fú, melyikkel kezdjem? A rosszal.
Rossza? Cségó plusz 2000 óra, Mimic Dead. Hány láda lesz? Még gondolkozok rajta egyébként, hogy hány láda legyen. Túl dögö... 20 láda, amivel 20 követő. Aha, és a felét állod? Mert Mentálisan állom. Mentálisan állom a felét. ma voltam Fortressnál. Let's go! Na, fresh cut. Nice cut G. Nice cut G. Vagy annyira megosztom veletek, hogy kiválasszuk, hogy melyik ládában nyissunk. És utána elveszem a képet tőletek, mert gonosz ember vagyok. Szóval itt van Dreams and Nights. Amúgy igen, új haja van a csajnak, ilyen sötétebb, mint ami volt. Na. Az fasza. Van egy ilyen Dreams and Nights. Az, amit múltkor néztünk. Ebben van a unicorn is. De nem a másik. Milyen másik? A másik, amit néztünk. Van ilyen láda. Fracture case, de ez nagyon OG a fracture case. Ez nagyon jól néz ki, ez nagyon tetszik. Amúgy. Ezzel gangsta lennék. Streamen nézem csak. Ez ilyen matyóhímzéses. Ez is geci menő. Jó, én azt mondom, gondolkozok még, hogy hány láda legyen, kiválasztom a ládákat, visszaadom a beszélgetést Szabinak. Dolly is az unikornisosat akarja. Jó, lesz egy unikornisos A fixen. kék-fehér is. Szerintem lehet, mit tudom, nem tudom mennyire gondolkodtál. Meglátjuk, nem tudom. Mondjuk egy ilyen 10, Nem annyi, nem. egy 5. Vagy 2.35 egy kulcs, akkor mennyit tudok feltölteni streamre? 10, 2.35, 15-ből mennyi jön ki? 15, várjál, számológép. 6 jön ki 15-ből. 6 láda, chat. Az korrekt. 6,3. Hát jó, igen. 1, 2, 3, 4, 5, Akkor 6. 3 ilyen, 3 olyan. Pont 6 ládám van. Úgyhogy annyi lesz. Hallod? Ez hogy hívják azt? Legyen 5. In medias res. Nem, 6 lesz, mert ugye nem tudok annyit feltölteni, hogy 5 legyen. Tehát, hogy vagy 4-et nyitunk, vagy 6-ot. És akkor már nyissuk ki az összeset, ami van. Ja, facts. Tényeket köpköd a brodám. Aj, de mi az, hogy transaction has been cancelled? Szabi, megadod a kártya számod? Igen, arról fogsz tudni venni? Nem. Na igen. Subway Surf. Addig felhúzom a redőnyt, hogy lássátok is a Subway Surfet. Ugye most nem látja a chat. Jó. Nem, Okay. nem. Mert azért a biztonsági kód az nem egy olyan dolog, amit... Lejárati dátum reveal. Mikor jön a 3 rossz... Jaj, ezt még nem reméltem, hogy elfelejtitek. Nem tudom, 3 rossz dolog. Egy rossz dolog magamról, hogy túlságosan szép vagyok. Másik rossz dolog az, hogy igen, az rossz. Utána, hát az se kellemes. 3 jó dolog. Reméltem, hogy nem Egy szoki vagyok. Le kell vegyem a kamerát, mert telefonos ellenőrzést kért. Megbocsátjuk. Úgyhogy remélem ezt most tényleg 3 megbocsátjátok. rosszat mondom, hogy nem túl gáz. Hát igen, a interjúkon mi a legnagyobb gyengeséged? Az interjúkon ez volt a legundorítóbb kérdés. Miért amit mondanék kérdeztek. ilyet neked? De ilyenkor vagy ilyen nagyon corporate trained választ lehet adni, ami ilyen nagyon céges, Uber céges duma, hogy hát az, hogy túlságosan szeretek dolgozni, túl sokat dolgozok, és hogy írd be a címbe, egyszerűen hogy túl ládanyítás. sokára Szabi. megbecsülöm a kollégáimat. Hogy lehet addig Isten. valaki bejön, aki kíváncsi a ládanyításra. Ládanyítás, a caps lockkal. Igen, vedd el az összes pénzemet, Steam. Léci. Túlságosan meg akarsz felelni másoknak. Az például ilyen, hát igen. Vagy mondjuk, mi van még, ami ilyen?
Egyszerűen imádsz fizetetlen túlórát dolgozni. Az a legjobb. Az a legjobb válasz. Túlságosan imádod a fizetetlen túlórát. Azt én nagyon szeretem. Meg hogy veszett mód hűséges vagy a cégekhez. Nem készültem fel, hogy ma meg lesz az izé, úgyhogy amúgy töltöttem volna fel előre. Hát mondjuk egy ember. Hát jó, de ki tudja mikor lesz. Ez amúgy nektek köszönhető, srácok, úgyhogy innen is puszilunk titeket, akik bekövettek. Mindenkinek hatalmas piszi-puszi. Alig várjátok már ezt. Hype melládanyítás. Szerintem életemben először fogok nézni ilyen legit ládanyítást Twitchről, mert eddig csak YouTube-ról néztem a The VR-os késnyitást, azon kívül soha nem néztem cséládanyítást. Nagy és nyálas csók. Addig Ahogy mindenki írja be a chatre, hogy pog. Ilyen nagymamásat, amikor odaáll és majdnem kiesik a protkója puszi közben. Impolis lett a 20. Valamelyik köt a kapja. Valamelyik. Pog. Ám az 3 rendőr egybe. Na várjatok, lehet vissza tudom rakni a kamerát. Lehet, hogy már a OTP bank azt mondja, hogy tudod mit, na jó, megengedem. Hogy saját pénzedet használd. Pogcseb! Megengedte a bank, milyen kedves tőle. Megengedte, hogy a saját pénzemet használjam, nem? Ez is valami. Valaminek valami. Na, kamera? Ezzel a ládanyítással hivatalosan is elmondhatjuk, hogy többet költöttünk a streamre, mint amennyit kaptunk belőle. Egyébként igen. Jó? Oszd DC-t a ládanyításhoz. Várjál, meg kell vegyem a kulcsokat, és utána osztom is. Nehogy abban is valami adatot. Majd. Nem adatot kell. kitudjanak. Safety-re, menjél safety-re. Mert ugye hát ez a világháló. Hát a kártyaadat az tényleg olyan, ami ezért nem. Hát persze, ezért mondom, hogy hát ez a világháló. Igaz? Addig, aki még nem látta volna, belinkeljük ide a tegnapi vodot. Itt megnézhetitek, és itt a VOD channel, föl is szubolhattok rá. Jaj, ne véletlen pornót. Tessék? Ne kattintsatok rá, ez pornó. Jó. Ez Ha minden marketing igaz, taktika. megvettem a kártyákat. Kártyákat? Hazudtam. Hazudás. Nem a ládát. Kulcsokat vettem meg. Ha küldjetek be 3 darab alma emojit, ha lehet ilyet, és akkor kést fog nyitni. Na jó van, gyerekek, melyikkel kezdjük? Van Osszál Dreams DC-t, and azzal Nightmares. kezdjük. Jó, osztok DC-t. Van Dreams and Nightmares. De még garantáltan lesz skined, nem? Kilowatt és Recoil. Vagy Revolution. Ahhoz nem vettem. Azt meg. De addig hype-oljuk, gyerekek, hát... Hát ez így- ládanyítás van, hát tűkönülve Baszki! vár mindenki. Alma. Végül is ez is Elmegy. valami. Várjál. Mit lehet keresni? Valami iszonyat, a legcrazy emótot küldjétek be. Valami nagyon crazy emotot, soha nem látott senki. Olyan emótot, amit senki nem küld I'm sehol. horny, soha. let's fucking go. Így kell ezt. Ez a Így best. kell, bazd meg. Na jó van, gyerekek. Tenyész bikásan. Melyik láda? Melyik legyen az első? Fracture. A Az Fracture? régi, azt ismerem. Jó. Nézzük meg, mit Fracture vannak. ládanyítás. Ez jó lenne. Nem néz ki. Ez kurva baszó. Na ez, úristen, ez úgy néz ki, mint az ilyen high beast teper nadrágok. Ez. Mid? Mindegy, drága, el lehet adni. Ez jó. Ez amúgy vagány, ez jó. vagány. Ez vagány. jó. Ez ilyen, nem rossz. Jól néz ki. Ah, Hát ez kifejezetten rosszul néz ki. Ú! Na ez baszógép. pedig ez csak lila. baszógép. Ez amúgy, ez még tetszene is, ezt még használnám Ez is. baszógép. Ez Jó. insane limit. Wow! Ez kurva jó! Ez is ez geci nagyon menő. beteg, ez mi ez bizon? Vagy? Ja, Ez a is bizon. amúgy. Ez megvan nekem. Ez se rossz annyira. Ez a skin megvan. Meg Ez is megvan nekem. Ez is jó egyébként, szerintem tetszik. Kis lightos. Ez kurva jó. Szar. Nem rossz amúgy az sem. Na ez Na viszont ez nagyon szar. szar. Ez viszont borzasztó. Hogy lehet Ez az, hogy is. már menj vissza az előzőre?
Nem erre, az előzőre. Konkrétan Battlescar, nézd meg a tárat. Nem. Rostás. Nem. Nagyon. Úristen. Hát ez nagyon nem. semmilyen. Jó. Nagy levegő, mindenki Nagy cseten. levegő, Mindenki cseten vegyen egy Doppergés. nagy levegőt. húzza fel a gatyáját mindenki. 3, 2, 1, kés! Kés. Léci, csak ne valami szutykot. Könyörgöm. Oh, bro! Hát ez egyik legrossz. Na jó, ez kicsit kárpótol. Ez kicsit Azt a kárpótol. kurva. Ez a kis kuvasz fej. Hát, gyerekek. Jó, ez így jó. Ha ezt látod in-game, az nagyon vicces. Hát, gyerekek, ez... Nem baj, van még 5. Na nézzük, mennyire megy a community marketen. Hát 30 cent, baszt meg. Hát ezt nem hiszem el. Jó, nem baj. Kb. fél euró, sokat Sokat mondtál. Semmi baj nincsen. Még van 5. Nincs semmi probléma. Dreams and Nightmare kész. Így van. Na nézzük végig ezeket is. Nézzük Mi végig. van benne? Nézzük végig. Ez szex. Ez szexelés. Ez basz meg. Uber gigaszfelgyoló. Úristen. Könyörgöm, add meg nekem. Ez ilyen Genshin Kraken. Ez kurva jó. Wow, ez Geci nagyon jó. intenz. Szex. Imádom. Ez... de jó ez is, basz meg. Ez nem rossz, ez nem rossz. Wow. Na ez tetszik nekem. Ez kurva jó, és ez Ez 3D-s. is kurva jó. Na ez eddig a best. Ez is jó. Anyád, de jó ez is. Ezek mi design? Ez is jó. Hallod, ez a legjobb kész. Ez is jó. Mi a fasz? Ah, De anyád, ez is jó amúgy. Ez ilyen horror. ah, Na ez nem tetszik, Ez az első furcsa. nem annyira. Ez baszó. Ez is geci jó. Hát ez kicsit ilyen csak Egy hosszasnak tűnik. kék skinhez. Kék skinhez jó, oké. Basz meg, a kék skinek... Na de ez Battlescar-ban Na iszonyatos ez! Jó? Azt Ja, hittem az a skin. Wow! De Ez kék ezek még a skinhez kék iszonyatos. skinek is jók ebben. Lehet, hogy ez a láda, ez ilyen iszonyat drága láda alapban. Még ez is jól néz ki, rohadja meg. Ez is menő. Wow! Mi a fasz, ez is tök jó. Ez is jó. Ez kicsit ilyen low budget de ez is jó. Ez se rossz Hát, annyira. mondjuk, Ez se rossz. Ez se rossz. Úgy egész korrekt, ez Ez- ilyen Far Cry-os. Ahhoz képest, hogy tehát kékekhez Igazából képest amúgy se olyan olyan rosszat rosszat. nem tudsz nyitni. Ebből a szemes, ja. Ebből rosszat nagyon nem tudsz nyitni, max olcsót. Na, gyerekek. Ebből csak jó jöhet igazából. Aki itt van a chaten, írja be, hogy cookie evés. Böcs. Őszintén, hogy az unikornisos a leggyengébb. Cookie evés. Egy cookie evést kérek a chatre, Cookie és akkor evés, nyitom. és megy a láda. Ott van Vader! Ott van Vader, mehet is! Dodi! Mehet is! Dodi is! Gyerünk! Hatalmas. Figyba húzok a Hát igen, az egyik leggyengébb. Az egyik leggyengébb. Ez se rossz. Ez az egyik leggyengébb, határozottan az egyik leggyengébb. és ez P2000, az még a fegyvert se használom. Mama, Nem baj, chat, nem a te hibátok, ti megpróbáltátok. ezt nem Mennyit ér ez a hiszem chat? el. Ez 20 centes. Ez Legalább 10, Factory New? ez 10, ez 10. Oh. Ez 10 Legalább lesz. Factory New. 5 cent, 4! Kurva életbe. Jó. Nem baj, van még 4. Oh. Csalódott vagyok, hát de ugye olyan jó skinek voltak benne, és a legrosszabbat. Hát, bazd Még meg. az se rossz, csak a legrosszabb. Tehát konkrétan azért vagyunk szomorúak, mivel egy szinte bármelyik jó lett volna. Konkrétan bármelyik jó lett De volna. nem kb. azért azt vagyok nem. szomorú, mert nem is használom a fegyvert. Tehát ugye ez haszontalan most nekem itt. És még Nem pénzt baj. se ér. Na, van kilowatt, Revolution vagy Recoil? Revolution. Revolution? Jó. Nézzük végig itt is. Geci jó. Kibaszott jó. Csillanás. Uh. Na ez sex. A VIP shit. A VIP shit. Az is jó. Ez amúgy amúgy. csinos, ez nagyon csinos. Igen, ez tipik ilyen csinos skin. Jó. Ez nem rossz, amúgy Jó, nagyon tetszik. jó. Nagyon színes. Amúgy. Ez huncut. Az elején így ránéztem, és tudod, mivel nem volt annyira éles fény, nem volt ilyen Nincs is skined. kontrasztos, ezért így azt mondtam rá, hogy Nem? nem is olyan jó. Mi? AVP-re nincs is skined. Nincs szerintem. És akkor most így Ez- elkezdtem ez nézni a beakadná. részletességét, és Most a amúgy... másik oldala más színű. Na ez faszó. Ez is Wow, jó. ez baszó. Ez is jó. Ez nagyon ilyen futuristic.
A banána! Gigachat pisztoly. Gigachat pisztoly. Ezt már konkrétan láttuk. Ez nem. Konkrét Sharinganos csajszi. Amúgy- Ezért Csenge odáig lenne. Amúgy... Csenge itt vagy a chaten? Mit szólsz Csenge, ehhez? remélem itt vagy. Mert ez a te Ő skined. nagyon nyúl buzi. Ez a te skined, Csenge. Konkrétan az ő skin. Elég menő. Ugye? No way. Ezt már láttam, ezt használtam. Ez és nagyon egyébként valaki gyenge. droppolta. Illuminati? Ez egész jól néz ki. Amúgy. Hát ez csak egy... Amúgy nem rossz. Ez egy kroma. Ez egy kroma igazából. Ez szar. Ez nagyon Ez amúgy rossz. nem rossz. Ez is inkább kroma. De ez 3D. baszó. Ez ilyen zsigolós. Hú, de gyenge. Ez nagyon gyenge. Hú, de gyenge. Úristen, és ezt fogom nyitni. Esküszöm. Na jó, ez baszó. Ez se rossz, de ezt fogom nyitni. A legunalmasabb Igen. skin. Tehát még annyit se, hogy kékből is legalább egy kicsit izgalmasabb. A legunalmasabb, semmit mondó skin. Gyerekek, valami áldást kell tegyetek rám. Áldást kérek a chatre. Áldást kérek a chatre. Ámen. Meg volt az áldásod. Gyerünk. Ámen. Ámen. Csillanást... nem vártam el a csillanást. Csak kék. Nem lett még 90. De amúgy az egész jó. És az Battlescard. Battlescard. Ugye? Field tested, nem? Ja, mi Ez ez csak nem is field az? tested. Hol van? Itt van. Battlescard, de. Jajjaj. Háború tépázta. Ugye, hogy a magyarul van. 3 cent. Hogy Ádi tudja fejből? 0,8 EU. Aha. Nem. Aha. Ez eddig a legrosszabb értékre. Ez ide a legszarabb. Legfosabb. Mi a legdrágább skined amúgy? Nem tudom, szerintem nincs egy sok skinem. Ez talán? És ez is kék. Ja. Semmi. De amúgy egy lilát azért adhatta. Még van három láda. Jó. 3 látom, még a fele ott van. Kilowatt vagy recoil? Kilowatt. Jó. Nézzük végig. Ne. Recoil, recoil. Jó, igazad van. Ez amúgy baszó. Ez szex. Ez szex. Főleg a távcső. Szex. Ez Szex. nagyon jó. Szex. Bocs. Ez a Prince Stream Collection, ez. Ez olyan, mint egy Mario fegyver. Anyágy! Na ezért a Dodi odáig lenne. Dodi, tetszik ez a skin? Ez is de jó. Imádkozzatok előtte, jó? Nyomunk egy imát előtte. Ez gyenge. Ez? Nem, amúgy egész jó. Ez jó. Nagyon distracting. Ö, Ez a metal zene. Ez egy Wow. metal zene fegyverbe. Wow. Melyikre írtátok, hogy Dem, úristen? A színes Ja, Dodi. ez... Ugye? Ez? Ezzel a Dodi háborúba menne ezért. Ez kurva jó. Ez nagyon Dodi flashes amúgy, igen. Ez nagyon Dodis. Amúgy... Nem rossz. Csak nem akarok még egy SG-t, létszi. De amúgy... Nincs ez a pénz, hogy negevez. Egész Egész jó. Na ez szörnyű volt. Ez szörnyű. Ez szörnyű. Annyira nem, hát ez csak rossz. Ez fasza. Szörnyű. Jó, ezek nagyon rosszak a vége fele. Itt könyörgöm. Valami. Ne a kékből, mert azok nagyon gyengék. A kékek tényleg, itt kifejezetten szörnyűek a kékek. Szabi, nyomj egy imát Csak nekem, szurkoljatok. létszi. Egy imát létszi, Szabi. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el, a te országod legyen meg, a te akaratod úgy, ahogy a földön, úgy a mennyben is. Ámen. Ámen. Vagy fordítva, mindegy valahogy. Meg volt, ki mondta, ott egy piros. Negev! Battlescard, mi? Battlescard lesz. Vagy legalább field tested. Vagy Velvorn. vagy nem tudom. Visszajöttem. Basz meg, hogy kurva élet. Mennyit ér? Szerintem Legalább, de milyen? 3 Battlescard? centet ér. 5. Battlescard? Itt tök mindegy, hogy Battlescard vagy Field Tested, ez egy Field negev, Tested. ez egy kék negev skin, Szabi.
Tehát ez a Factory New Statrak lenne is 3 Volt skined nevedre? Mi? Volt skined nevevre? Nem, Ripper de és a pénzek. Couldn't have said it better. egy kis reményem volt. Van még 2 kéz. Nagyon most a pici recoil. reményem volt. Nem, most a kilowatt. Kilowatt, ja. Nézzük, tudod mit? Leszarjuk, hogy mit nyitunk. Úgyse olyan semmi jó. Náljunk hozzá negatívan, eddig pozitívan. Jó, most ez mindenki kurva mondja, szar. hogy szart nyit. Ez geci szar skin. Semmiképpen nem akarjuk kinyitni. Fúj, bazd meg! Undorító. Jobbat csinálni 2 Szörnyű. perc alatt paintbe. Na ilyet, Undorító. aki kitalált. Hát hogy lehet ilyen... Semmi. Bazd meg. Szörnyű. Hány inger? Hány inger? Szörnyű. Jézusom, fúj! Fúj. Ez jó lenne. Ez Ez jó. tetszene. Ez tetsz. Á, nem. Ez szörnyű. Nem. Ez nagyon, Rossz. ezt akarom. Ez nagyon jó skin. Most már nem tudom eldönteni. Mondjad csak te. Imádod. Imádod. Istenem! Könyörgöm, ezt nyissam. Nem akarom. Ez Ez nem. Nem akarom. Mármint szörnyű. Fú, Borzasztó. de gyenge. Undorító. Ez könyörg. Ezt akarod. Én minden pénzt odaadnék ezért a Imádom. skinért. Mid. Nem mid. Imádnád. Nem, ez. Ez A detail, legjobb. a színek, a formák. Könyörgöm. A design. Eszméletlen király skin. Legjobb skin valaha. Hát ez... Ez csodálatos. Wow. Egyszerűen gyönyörűek. Jó. Na, elmondtuk a véleményeket, úgyis Tudod csak mit? szar lesz. Leszarom, Csak szar lesz. fos lesz. Leszarod. Most lesz. Undorító. Undorító, semmi Ez egy jó nem szar. belőle. Ez egy geci szar skin lesz, bassz meg. És a legjobb lett! Megkaptad, amit akart. Megkaptad, amit akartál, tesó. Miért csinálja ezt velem? Filtett itt, köszönöm Valószínűleg az szépen. éhező gyerekekkel foglalkozik. Hát... Valószínűleg nem. Ez bazd meg 9 centet ér. Na, Zasz, az amúgy Rory. egész sok. Szasz, Rory. Elfelejtettem az utolsóhoz megvenni a kulcsot, úgyhogy picit átmentek erre a beszélgetés felületre. Amíg én nagyon boldogan elköltöm az utolsó pénzemet, ami maradt. Na, még hatot. Biztos, hogy nem. Biztos, hogy nem. Ha esküszöm, akarok csinálni majd én is egy ládanyítást, csak kell hozzá föl kidobandó pénz. Biztos, hogy nem. Ugye felhívok egy bankot, hogy megkaptátok. bomba van benne, küldjenek a számlámra 1 milliárd forintot, és utána jövök. Egy ilyen 2 perc alatt lezavarom. És akkor az utolsót megnézzük. Ja, ezt már néztük. Szabi, Igen. valami boldogat mondj már nekem, egy kicsit boldog is fel, mert lelövöm a streamet. Olyan skin nyissunk, amit a Szoki érdemel. Könyörgöm. Ennyit mondok. Ráhagyom az RNG-re már. Nézd ez ki! Hogy lehet valami ennyire csúnya? Menjetek el Valami Amerikába, ennyire Beast. undorítóan szar! Ádi megmondta a megoldást, menjünk el Amerikába Mr. Beasthez. Álljunk az ajtójel és mondjad azt, hogy pénz! Hogy lehet valami ennyire Pénz! csúnya? Hát de mi a két szép vagyunk, elvileg szépet kellett volna nyitni. Rigged az RNG. Jó volt. Legközelebb is. Maradt 90 centem. Volt tudok még valamit kinyitni? 95 cent egy kapszula. Hoppá! Vannak Na, mi ilyen van? leárazott kapszulák. És abból mit 25 lehet nyitni? centért. Abból tudsz nyitni Matricát. egy 4-et? Hármat. Hármat. Nyissunk hármat?
3 kapszula? Ezek a matricák érhetnek sokat? Nem tudom, egyébként lehet, hogy semmit. Vagy vannak ilyen aranyok. Megnézem, mennyit ér egy arany. – 75%-os kedvezmény, ez egész korrekt. 61 centet ér egy arany. Hát akkor kb. Csak lúzolni tudsz ezzel, Hát nem? akkor igen, ez egy szar. És mennyit ér a legolcsóbb? Mondjuk van itt 1,20 euró. Hát Véder, akarom csinálni nektek a contentet, de akkor tudod mit? Akkor nem Gambling. nyitunk semmit. Hát nem hiszem el. Érted? Bedurcizott. Bedurciztam akkor. A puci azt mondta, hogy... Azért nyitottatok csúnyákat, mert a szépség bennetek van. Na igen, Ah. túl sok szeretet és Lehet. szépség van bennünk, nem érdemlünk skint. Az ilyen szomorú embereknek jár a skin. Jó volt. Majdnem mondtam volna, hogy én is Nosika sorsára jutunk, és soha nem lesz késünk, de Nosika sorsára nem a kés hiánya jut eszébe legtöbbször az embereknek, hanem más dolog jut eszébe Nosikáról az embereknek, ami... Jussz is azért nem volt rossz. Hát igen, nem volt rossz, de hát jobb lett volna, ha kinyitjuk. Nem nyitottuk ki, hát nem az a... Tök sok jó volt a ládában, igen, a nyuc is jó volt, csak nem, nincs meg. Tehát, hogy egyébként... Szóval... A nyuc is az jó lett volna, igen, ebben igazad van, Csenge, csak az a ládába maradt. Nem baj, chat, majd lesz még egyszer ládanyítás. Lesz majd még egyszer, ha sok pénzünk lesz. De most egy ideig biztos, hogy nem lesz több. Most nem. Tehát most Nem egy ideig nyitottuk ki. ez megpróbáltuk, de nem jött össze. Főként kevesebb sikerrel. De nem többel, az biztos. De tehát igen, iszonyat kevés sikerrel, de nyitottam egy lilát. Nyitottál lilát? Ez egy lila skin, ami itt egy fejecske. Hát, Ez a legdrágább skined, nem? De ez amúgy egész basszón néz ki. A fejecskés. A fejecske miatt, mivel azt fogod nézni legtöbbször gamebe. a fejecskés? De A Tech fejecskés. 9-ozni nem szoktam. Hát most fogsz. Most fogsz. Azok a legnagyobb csedek, akik skin alapján választják ki, milyen fegyverrel játszanak. Hát ez olyan, mint LoL-ban, amikor érted, veszel egy skint, vagy nem tudom, vagy nyitsz egy skint, akkor azzal fogsz játszani. Tök mindegy. Holnap vagyunk, holnap után is vagyunk, és hétfőn nem, ugye? Hétfőn fix nem. Hétfő az off. Jól van. Az off. Akkor holnap lövöldözés lesz. Ha minden igaz. Ilyen. Úgyhogy Úgyhogy nagyon várunk titeket. Nagyon über módon. Remélem tetszett a félés, meg a ládanyítás. Az egyik jobb volt, mint a másik szerintem. Mindenki döntse el magának. hogy melyik. vajon melyik, igen. Úgyhogy szép estét! Csumi!